Szarvasnyugati határában, az Arborétum északnyugati részén, a Kovácshalom területén a Tessedik Sámuel Múzeum munkatársai megelőző feltárást végeztek, és egy 7000 éves, késő neolitkori, a tiszai kultúrába tartozó település részletet tártak fel. Ez azért is fontos, mert maga a lelőhely a Szarvas egyik kiemelten védett és nagyon régóta ismert lelőhelye. Az első írásos források az 1655-57 környékén íródtak, és magát a lelőhely, mint tényleges régészeti lelőhely, az csak 1875-76 környékén regisztrálták be. A feltárási terület az kb. 2-3 méterenként gödrökkel erősen tagolt. A gödrök mellett, a gödröktől délre egy viszonylag üres placon kb. 5-6 szülőphelyet sikerült megfigyelnünk és feltárnunk. Ez valószínűleg az egykori felmenő patics falu oszlopszerkezetes háznak lehetett az oszlophelyeinek a nyoma. Ettől északkeletre a szarvasi Tessedik Sámuel Múzeum munkatársai a feltárás területén egy zsugorított emberi csontvázat is találtak, ami ebben a régióban különös ritkaságnak számít. Hát általános volt a korszakban a zsugorított temetkezés, a jobb oldalára fektetett férfi váz, ami itt előkerült, melléklet nem volt mellette, igazából további vizsgálatok az az eddig előkerültek analógiák alapján tudjuk elemezni a vázat. Itt a testtartás, a karok, lábak helyzete, illetve nagy segítségre fog majd szolgálni számunkra a természettudomány. A lelőhelyen a gödrökben számos díszített és díszítetlen kerámia töredéket, kőeszközt, állatcsont maradványt és kagylót is találtak még a régészek. A leletek az akkorikor sajátosságaira és szokásaira utalnak. A kagylók mellett persze előkerültek egyéb állatcsont töredékek is, mint halcsontok, amik a település egykori gazdálkodására utalnak. Emellett persze viszonylag sok, ha most az Alföldet nézzük, mint kőben szegény vidéket, akkor a pattintott, különböző méretű kovából és obszidiánból készült kőeszközöket is találtunk. De már a kőeszközöket említettem, akkor fontos megemlíteni a csiszolt felületű, a növények öllésére használt dőskőveket is. A végzett feltárást azt tette indokoltá, hogy az Arborétum a Halomtól délre egy pályázat megvalósítása során egy foglalkoztató épületet tervez megépíteni.